való ki nem mászom, mert én az icakot tojtam. Mit csinált Kálmán? Tojtam. Kálmán meg van bügyülve. Mit csinál? Asszony, tojtam. Hát mit tojott már? Mutasd! Tudod, te mit tojtam? Tojás! Olyan, mint a ti tojás! Nem is egyet, kettőt! Nem mondjuk. De viszont nyújjal csak benéz meg. Hát bizony nem olyan, mint volt. Jól, két tojás kiszedtem. Teszed vissza! Te, itt költöm igaz este. Itt költöm. Orvos, te ahogy te! Mindjárt szórnogodok akinek. Éne! Soha életben, de azért eszadok a kut egy kis vízé. Mindjárt jövök, mindjárt. Kaptam őt, és rohant a kútra, És ott toborzékolt, hogy jön már valaki, akinek elbírnám mondani. Feszítette szét a egész mellét neki. Jaj, ma legalább végre jött az ángyom, ugye, ángyom, jöjjék ide! Nem, hogy elmondja valakinek. Na, egy tojó. Az icak a tojó. Képzeljék, nem, hogy elmondja, hogy én mondtam. Soha életben nem mondtam se. Mit tojó? Én ma még ilyet nem hallottam. Tudod, én mit? És elfelejt. Az a jó, felejts el, felejts el. És már ment is, közben beszólt azért a ángyom, hogy ide figyelj, Margit, látom, terítesz. Tudod, mi történt? Olyan mit tojó, de nem a senkinek. 4 tojás. 4 tojás. Nem mond, de bizony, jó van, nem érek rá foglalkozni, megyek a piacra. És most mondja, Olyan, mi történt? Olyan 8 tojás tőled. 8-an. nem mondod, 8, mondják. Közben Jani otthon felkötött a Dunna alatt. Samolygott magára, hígyek be, későre telik, felállok, elrázta magát, bajucát kipedrette, kalapot a fejébe, pípát beakasztottak, hát is gombos zsebébe, bevonult a korcsomába.